Vikém, neked külön köszönet, hogy meghívtál minket. A következő dal mindenkinek speciálba szól. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt lehetünk. A cím Élni nélküled, aki tudja, segítsen nekünk. Ez minden szerelmesnek! A Tibi testvérem küldve Vivinek nagyon sok szeretettel, az Isten áldja titeket! Egyszerűen! Felemelj még, és a napsüt itt most rá. De amit érzek veled én, hideg nem forró nyár. Hiányzol, nem tudom még, pedig még nem is ismerlek. Nem vigasztalak még, sem az űrök élet. Kérlek, mutasd meg, hogyan kell élni nélküled. Ha nem hatod a szívedet, csak mondd és elmegyek. Kérlek, mutasd meg, hogyan kell élni nélküled. Erre nem készültem fel, nem tudom, hogy mit tegyek. És hol élek, reménykedekkel. Az űrnök estéken nem találom a helyem. Úgy történik, ahogy kellett lennie. Az úton jár, amit